Sziasztok! Ebben a videóban a túra lábbelikről lesz szó, arról, hogy szerintem milyen terepviszonyok, milyen időjárási viszonyok, milyen évszakbeli viszonyok között milyen túracipő az ideális. Megmutatom, hogy nekem milyenek vannak, azt is elmondom majd, hogy nekem miért ilyenek vannak, arról is fogok beszélni, hogy ha csak egyet akarsz venni, akkor az szerintem milyen legyen, de igazából miért jobb, hogyha nem csak egy van. Általános kérdésekről lesz szó, a különböző tulajdonságait is megnézzük a túralábbeliknek, és abban is megpróbálok majd tanácsot adni, hogy mi alapján válasz, és mire figyelj a választás során. Tarts velem, hogyha mindez érdekel. Na, habi. Ahhoz, hogy megbeszélhessük, hogy milyen egy jó túracipő, ahhoz legelőször arról is beszélni kell, hogy milyen nem egy jó túracipő. Szerintem az egyik legfontosabb kategória, ami nem alkalmas túrázásra, mégis túralábbelinek hívják, az a túra szandál. Egyszerűen szerintem ez nem megfelelő. Egy városi sétára lehetséges, hogy jó lehet, de akkor, amikor letérsz az aszfalt útról, és egy erdőben nem tudhatod előre, hogy milyen terepviszonyok fognak fogadni, ott mindenféle meredek ösvények lehetnek, sáros, nedves területek, sziklás részek, arra egyszerűen nem alkalmas egy olyan talp, amit csak néhány különböző anyagú szíj tart rajta a lábadon, több okból sem, hogyha a sár vagy nedvesség jut a te talpad és a szandál talpa közé, akkor az nem csak hogy kényelmetlen, meg feláztatja a lábadat, hanem veszélyes is, hiszen csúszkálni fog benne a talpad, kifordul a bokád, akár életveszélyes is lehet egy meredek hegyoldalban mondjuk. Ugyanemiatt, hogy egyszerűen nem tartja a lábat, és könnyen ki tud csúszni belőle, könnyen ki tud fordulni benne a bokád, emiatt is veszélyes lehet. Ráadásul például egy sziklás, köves hegyen való túrázás során, például a Krk-szigeten mi, amikor kirándultunk, ott kifejezetten olyan volt a terepviszony, hogy ilyen nagyon éles kövek voltak nagyon sok helyen, abban egyszerűen kifejezetten veszélyes egy olyan lábbeliben közlekedni, amit oldalt nem veszi körbe a lábadat, és ha egy kicsit is megcsúszol, akkor már közvetlenül a lábad fog neki ütődni, akár az éles köveknek, amik elvágják, eltörik. Szóval na, egyszerűen egy szandál az én véleményem szerint nem alkalmas túrázásra. A másik dolog, ami pedig nem alkalmas, azok az utcai cipők, bármennyire is kényelmes egy utcai cipőd, amiben mondjuk dolgozni szoktál járni, vagy a városban szaladgálni, az nem lesz alkalmas, nem lesz igazán hosszú távon kényelmes egy erdőben, több okból sem. Egyrészt, mert a talpának a mintázata nem lesz megfelelő, ami az aszfalton jó, egy viszonylag sima talp, az erdőben már egy száraz erdei talajon, egy avarral borított erdei talajon sem lesz megfelelő, mert egyszerűen nem fog tudni megfelelően kapaszkodni azért, mert nem olyan a talp mintázata, hogy az például egy puhább földben kapaszkodni tudjon. Arról nem is beszélve, hogyha pedig nedvesre fordul az idő, sárosra vagy akár hóra, akkor pedig tényleg már az ilyen komoly magasságú talpbordázat lesz csak az, ami megfelelően tud kapaszkodni, és a talp anyaga is fontos, hiszen például egy nedves kövön nagyon nem mindegy, hogy milyen annak a talpnak az anyaga, milyen a talp gumiának az anyaga, hogy azt tud-e tapadni például egy nedves kövön. Nem erre vannak az utcai cipők tervezve, és emiatt nem lesz benne kellemes az a kirándulás, főleg mivel a városban lehet, hogy az utcai cipődben csak 1-2 kilométert szoktál szaladgálni, egy túrán meg akár 10-20-30, ki tudja hány kilométert is fogsz menni. Nagyon nem mindegy,
hogy milyen annak a cipőnek a talpa, és ráadásul nem csak a kényelem szempontjából, vagy hogy mekkora erőfeszítéssel tudod megtenni ezt a távot, mert én a jó talpú cipőmben nem csúszkálok, hanem simán csak megyek, te meg az utcai cipődbe lehet, hogy össze-vissza csúszkálsz, és kétszer annyi energiabefektetéssel fogsz tudni előre haladni, hanem veszélyes is lehet esetenként, például egy meredek hegyoldalban, hogyha nem tapad megfelelően a cipőt talpa, és megcsúszol, és akár lezuhanhatsz, vagy elesel, vagy ilyesmi. Szóval az utcai cipők nem erre valók, hogyha nem nagy a büdzséd, erre majd még később kitérek, akkor is érdemes egy kifejezetten túrázásra való cipőt venni, lehetőleg ne a legolcsóbb kategóriából, mert azok nem véletlenül a legolcsóbbak, de még egy közepes áru túracipőnek a talpa is sokkal jobb lesz, mint egy bármilyen átlagos utcai cipőnek a túrázás szempontjából. Oké, menjünk tovább, hogy rendben, akkor milyen ne legyen. Most nézzük meg akkor, hogy milyen legyen. Hát itt az előbb ugye a talpmintázat kapcsán, az utcai cipő kapcsán már a talpmintázatról beszéltem. Ugye nagyon fontos, hogy a túracipőnek a talpa megfelelő mintázatú és megfelelő anyagú legyen. Ezt az előbb már kifejtettem. Az sem mindegy, hogy a túrázásra használt lábbelidnek mekkora a súlya, ahhoz képest, hogy ez egy ilyen eléggé nagyméretű 45-ös bakancs, meglehetősen könnyű, de ezek a cipők is kifejezetten könnyűek, az átlagos utcai cipőkhöz képest is könnyűek. Nem véletlenül, hogyha tényleg 10-20-30-40 kilométer gyalogolsz egyszerre, akkor nagyon nem mindegy, hogy mekkora a cipőnek a súlya, mert egyszerűen a lábad, a bokád elfáradásában ez is nagy szerepet játszik, hogy mekkora súlyú cipőt kell emelgetni, akár több ezerszer, vagy több tízezerszer egy túra alatt. Tehát arra érdemes odafigyelni, hogy ne túl nehéz legyen a túracipő. Általában ez is a minőséggel együtt jár, minél jobb minőségű egy túracipő, annál inkább nem lesz súlyos ahhoz képest, hogy milyen jó minőségű, milyen robusztus és milyen tulajdonságokkal bír. És ami még nagyon fontos, talán az egyik legfontosabb dolog, hogy kényelmes legyen a túracipő, hiszen ugye nem 1-2 kilométert fogsz benne szaladgálni, vagy nem a munkahelyeden fogsz csak üldögélni, miközben a lábadon vagy, hanem akár több 10 kilométert fogsz benne gyalogolni, és amilyen cipő akár 1-2 kilométer megtételénél még kényelmesnek tűnik, az egyáltalán nem biztos, hogy 5-10 vagy 20 kilométer után is annak fog tűnni, mert akkor jönnek elő igazán, hogy egy kicsit nyom valahol, egy kicsit szorít valahol, és az a kicsi nyomás vagy szorítás az a 15 000. Lépésnél már egy komoly fájdalomba tud menni, szóval nagyon fontos, hogy kényelmes legyen, és hogy ne legyen teljesen passzentos a lábadra, ne érje tökéletesen végig a lábad, és így oldalirányba se töltse ki teljesen a lábad alapból. Fontos, hogy ne tudjon benne lötyögni, de ne legyen teljesen passzentos, mert például nyáron, nagy melegben, de akár télen is egy hosszabb túrán valamennyit az ember lába dagad, mert nagy benne a véráramlás, meg a sok gyaloglástól valamennyit tud dagadni az ember lába, és akkor olyankor már kényelmetlenné válhat egy cipő, ami alapból teljesen passzentos. De vajon hogy tudsz meggyőződni arról a vásárláskor, hogy az a cipő kényelmes lesz? Hát nyilván tökéletesen sehogy, de hogyha megteszed azt, hogy rászánod az időt, főleg, hogyha rászánsz több 10 vagy akár 100 000 forintot egy jó minőségű túracipőre vagy bakancsra, akkor érdemes rászánni azt a negyed órát vagy fél órát, hogy a kiszemelt cipőből egy megfelelő méretűt felveszel, és ott a boltban egy negyed vagy akár egy fél órát is sétálgatsz benne. Hogyha normális túraboltról van szó, akkor egyáltalán nem fognak furcsán nézni rád az eladók, mert ők is tudják, hogy ez nagyon fontos, hogy egy cipő kényelmes legyen, úgyhogy meg fogják engedni, hogy te akár egy fél órát sétálgass benne a boltba, és ez alatt már azért úgy nagyjából meg fogod érezni, hogy nyom-e valahol, hogy szűke valahol, hogy van-e valami olyan érzeted, ami esetleg hosszú távon már problémás lehet. Hogyha van, akkor érdemes valószínűleg egy másik modellt választani, ami tényleg a te lábadra igazán jól illik.
Oké, de hát miért van itt előttem 3, kérdezhetnéd joggal, hát nem lehet, nehogy megtaláljuk a tökéletes, mindenre ideális túracipőt, és akkor azt az egyet megvesszük, és akkor az aztán mindig mindenre jó. Hát sajnos el kell keserítsenek, nem lehetséges, nincs ilyen, nincs olyan túralábbeli, ami minden évszakban, minden terepviszonyban megfelelő vagy ideális lenne. Mindig valamilyen kompromisszumot kell kötni, ha csak egy lábbelit akarnál venni. Nekem azért van 3, hogy lehetőleg a legkevesebb kompromisszumot kelljen mindig megkötnöm, ugyanis a túracipő az szerintem a legeslegfontosabb dolog annak a tekintetében, hogy mennyire fogod jól érezni magadat azon a túrán. Nyilván a társaság is fontos, meg hogy legyen nálad elég víz, és ne szeretj ki, meg ilyesmi, de valójában a cipő eszméletlenül fontos annak a tekintetében, hogy egyszerűen csak felhőtlenül végig túrázod azt a távot, és gyakorlatilag észre se veszed, hogy van valami a lábadon, mert az pont megfelel a terepviszonyoknak és az évszaknak, vagy pedig vagy fázik a lábad, vagy beázott, vagy csúszkál, vagy valami problémád van, és az nagyon el tudja rontani egy túrának a hangulatát, meg ugye az egész élményt. Na de hát, szóval miért van 3? Ez az első, ez egy, hát nem is tudom, ez nagyon-nagyon régi túracipőm már, ez egy ilyen 25-30 ezer forint körüli Salomon nyári túracipő, a talpmintázata ennek is megfelelően mély és megfelelően ilyen éles szélű nagy blokkokból áll ahhoz, hogy már egy sáros terepen is tudjon kapaszkodni, és az anyaga is megfelelő ahhoz, hogy ne csúszson vizes köveken se, és ezzel együtt nem túl gyorsan kopik, tehát látod, hogy nincsen még így csontig lekopva, pedig ebbe, hát nem tudom, hogy hány 100 vagy hány 1000 kilométert gyalogoltam már, ez jó pár éve megvan. Ez a cipőm, amit nyáron szoktam használni, méghozzá azért, mert ennek itt a felső része, ugyan itt nagy része bőr, én szeretem a bőrt, mert tartós és természetes anyag, és ezáltal valamennyire szellőzni is tud, de ez a leginkább azért tud jól szellőzni, mert itt ez a része ilyen hálós anyagból van, ami szinte átlátszó, nagyon jól átjárja a levegő. Nyáron nagyon fontos, hogy ne legyen baromi meleg a cipőd, mert hogyha beleizzad a lábad, akkor hosszabb távon a nedves zokni átnedvesíti a lábadat is, az fel fogja puhítani a bőrödet, a puha bőrt pedig sokkal könnyebben feltöri a cipő, és aztán a végére meg egy szenvedés lesz a kirándulás, szóval érdemes nyáron szellős, megfelelő talpú, megfelelően robusztus, látod itt az elején is van ilyen orrvédő, meg itt körbeveszi a lábat, tehát kövektől, meg egyebektől megvéd, de mégis jól szellőző cipőt használni. De hát ugye ez, mivel jól szellőzik, ezért hidegben nem lesz alkalmas, mert fázni fog benne a lábad, és mivel jól szellőzik, ezért a nedvesség ellen sem véd, tehát hogyha mondjuk egy eső után egy vizes fűben is már egy fél perc alatt totálisan át fog benne ázni a lábad, ami ugyanúgy nem a megfelelő, mintha beleizzadna a lábad, mert felpuhul a bőröd, feltöri, stb. Szóval na, tehát ez egyszerűen nem alkalmas se nedves, sáros terepen, se hidegben, havas környezetben való túrázásra, nyáron viszont igazából ez a legjobb. Ez a középső cipő, ez egy ilyen átmenet a nyári cipő és a vastag és vízálló bakancs között. Ez egy félcipő ugyan, de teljes mértékben bőrből van, és ráadásul Gore-Tex membrán is van benne, tehát teljes mértékben vízálló. Úgyhogy ennek megfelelően ugye hát nem szellőzik, így nyáron viszonylag meleg, de azért így hűvösebb őszi-tavaszi időszakban is viselhető, mert nem fog benne fázni a lábad, és ráadásul sáros, nedves viszonyok között is megállja a helyét, mert egyáltalán nem fog beázni, bármilyen terepviszonyokban közlekedhetsz benne, a talpa is megfelelő mintázatú ahhoz, hogy akár sárban is jól tapadjon, megfelelő anyagú ahhoz, hogy akár nedves köveken se csúszkáljon,
ha még az előbb nem mondtam volna. Például amin ilyen Vibram logót látsz, arról tudhatod, hogy annak a talpa megfelelő mintázatú és megfelelő anyagú lesz, és jól fog tapadni minden terepviszony között. Ez az egyik olyan kifejezetten ilyen talpakat gyártó és a különböző túra cégeknek eladó cég, ez a Vibram, aki évtizedek óta ilyen talpmintázat és talpanyagfejlesztéssel foglalkozik. Nem csak egy ilyen cég van, de például ez az egyik. Szóval na, ez egy ilyen átmeneti cipő, de mivel félcipő ez is, ezért akkor például, amikor nagyobb hóban kellene menni, közlekedni, akkor már ez sem lesz megfelelő, hiszen be tud menni itt az alacsony szárán keresztül. Ráadásul a magas szárnak van még több előnye is, hogyha például nehéz sziklás terepen vagy olyan környezetben kirándul az ember, ahol nagyobb esély van arra, hogy az embernek kicsúszik, kifordul a bokája, akkor nagyon-nagyon jelentős különbséget jelent az, hogy van egy megfelelően szorosra befűzött, rendesen bekötött magas szárad. Ez nagyon nagy biztonságot ad a lábnak, egyszerűen egy sokkal stabilabban fogsz tudni menni, akár nagyobb hátizsákkal is, nagyobb súlyjal is, sokkal kevésbé lesz bizonytalan az ember bokája egy magas szárú cipőben, és ráadásul a magas szár még arra is nagyon alkalmas, hogy ugye, ahogy az előbb a hónál már említettem, nem mennek bele annyira a dolgok. Egy magas szárra a hosszú túranadrágnak a szára így nagyon szépen ráilleszkedik, és se a hó, se semmi más nem potyog bele. Például az őszi időszakban elég sokáig jellemző szokott az lenni, amikor az ilyen különböző fűfélék és egyéb mezei növények megérlelik a magvaikat, hogy ha az ember ilyen rövidszárú túracipőben megy, még ha akkor is, hogyha hosszú nadrágba is, akkor is a hosszú nadrág szára és a cipőnek az ilyen alacsony szára között behullanak ezek a magvak, és olyan szinten tele tud menni az embernek a cipője, és itt a talpbetét belenyomja utána az okniba, és utána megszúrja a lábadat, hogy gyakorlatilag néhány kilométerenként, hogyha olyan mezei, növényes terepen megy az ember, néhány kilométerenként muszáj megállni, kitisztítani, kiszedni az okniból, kihúzkodni a belefúródott magok tucatjait, mert eszméletlenül idegesítő, meg kényelmetlen. Hát például erre lehet, hogy nem gondolnál, de erre is nagyon jó a magas szár, és egyébként ez a bakancs pedig, ez is teljesen vízálló, ez is Gore-Tex membrános. Az anyagának a vastagsága lehetővé teszi azt is, hogy gyakorlatilag bármilyen hidegben, a leghidegebb télen is nyugodtan lehessen benne kirándulni, mert az biztos, hogy nem fog benne fázni a lábad. Ennek a talpmintázata is olyan, hogy tényleg ez aztán mindenféle terepviszony között megállja a helyét, és a hátrányaként annyit tudok említeni, hogy valamivel nehezebb és merevebb, mint ezek a félcipők, ezért talán a klasszikus értelemben véve egy utcai cipőhöz képest ez talán egy kicsit kényelmetlenebb, de igazából én ebbe simán 20-30 kilométert tudok úgy gyalogolni, hogy semmi baja nincsen a lábamnak. Hát nyilván ehhez is hozzájárul az, hogy ez egy jó minőségű cégnek a terméke, egy olyan cégnek, ez is egy Aku, meg egyébként ez is. Ez egy olasz cég, az Alpok lábánál gyártják már évtizedek óta a cipőiket, akik, hát ha valaki, akkor ők tudják, hogy milyen lábbeliben érdemes kirándulni, és ez például ilyen sziklás terepviszonyokra is nagyon alkalmas, meg még azt is el tudom mondani, hogy a cipőkhöz képest a bakancs egy egészen más érzés. Amikor egy bakancs van a lábadon, ami tényleg itt nem csak a szára miatt, hanem valahogy az egész olyan robosztusan veszi körbe a lábadat, olyan stabil lesz tőle a menés, meg ráadásul, mivel ugye ez itt a teljes magasságáig teljesen vízálló, egyszerűen sokkal felszabadultabban lehet menni egy ilyen masszív
bakancsban nem annyira kell nézni, hogy hova lépsz, nem számít, hogy egy 10 centis patak, nem számít, hogy sár, hogy hó, hogy sziklás, hogyha bizonytalanabb sziklás, görgeteges rész, ott is sokkal nyugodtabban tudsz menni, mert nem fog tudni kifordulni a bokád, sokkal stabilabban tartja a lábadat a cipő. Szóval na, igazából egy bakancs azért az egy nagyon más kategória, mint a cipők. Mindegyiknek meg lehet a maga helye, én is nyáron, száraz időben ezt szoktam viselni, mert szellős, könnyű és kényelmes. Hogyha bármiféle csapadék volt, vagy várható, sár, vagy hó, vagy ilyesmi, akkor egyértelműen a bakancsot szoktam viselni, sziklás terepen is, ezt szoktam viselni nehezebb terepeken is, vagy hogyha nagyobb súlyú hátizsákkal megyek, akkor is jó, hogyha az embernek stabilabb a bokája, stabilabb a lépése, és ezt pedig azért vettem, hogy az ilyen őszi-tavaszi időszakban, amikor, és ráadásul olyan terepen, ahol a bakancs nem indokolt, tudjak egy könnyebb, de mégis vízálló lábbelit viselni, hiszen tavasszal és ősszel a fene sem tudja, hogy nem lesz-e olyan szakasz egy túrán, ahol esetleg vizes, sáros környezetbe kell menni, vagy már előfordulhat az is, hogy olyankor olyan hűvös van, hogy már a nyári cipő túl hideg lenne. Oké, de hát akkor mit vegyél magadnak, kérdezhetnéd tőlem. Hát, hogyha engem kérdezel, akkor én azt tudom javasolni, hogy hozzám hasonlóan, hogyha megengedheted magadnak, akkor vegyél legalább egy nyári szellős túracipőt és egy teljesen vízálló, jó minőségű túrabakancsot, mert ezzel fogod a legkevesebb kompromisszumot kötni minden évszakban, minden körülmények között. Én ezzel a háromféle kategóriájú túracipővel tudom azt elérni, hogy ki tudom választani mindig azt, ami az adott hőmérsékleti, csapadékossági, talaj- és terepviszonyoknak a lehető legmegfelelőbb lesz. Hogyha viszont csak egy cipőt akarsz venni, vagy azért, mert hogy nem fér el mondjuk otthon több, vagy azért, mert egyszerűen nem engedheted meg magadnak anyagilag, hogy többet vegyél, akkor érdemes figyelembe venni, hogy akarsz-e egész éven át túrázni, vagy csak olyankor, amikor ideális, meleg és száraz a terepviszony. Hogyha ez utóbbi, akkor szerintem vegyél egy kényelmes, jó minőségű, szellős túracipőt, hogyha tényleg olyankor, amikor sár van, vagy hideg van, vagy hó van, vagy ilyesmi, akkor nem mész, csak nyáron és ideális időjárásban, akkor vegyél egy ilyet. Hogyha igazság szerint úgy az év nagy részében menni akarsz, de amikor nagy hó van, olyankor nem túrázol, amikor nagyon hideg van, akkor nem túrázol, akkor tulajdonképpen viszonylag kevés kompromisszummal egy vízálló, jó minőségű túrafélcipő alkalmas lehet. Az igaz, hogy ez nyáron melegebb lesz, de az is igaz, hogy az év nagy részében is használható, illetve sáros és nedves terepviszonyok között is használható, azonban a bokádat nem tartja olyan jól, mint egy bakancs, belemennek a cuccok, belepotyognak mindenféle dolgok, és hát nehéz terhet cipelve is kevésbé lesz stabil az ember lépte, mint egy bakancsban. Én azt gondolom, hogy ha valaki egész évben tényleg az évszaktól, a terep és időjárási viszonyoktól függetlenül kirándulni akar, mint ahogy mi is, akkor és csak egy lábbelét akar venni, akkor én azt mondom, hogy a bakancs a megfelelő választás, mert ugyan ez nyáron viszonylag meleg lesz, de elviselhető, ezen kívül viszont gyakorlatilag ez az egyetlen olyan, ami minden évszakban, minden időjárási terep és hőmérsékleti viszony mellett alkalmas
arra, hogy biztonságosan és kényelmesen túráz, úgyhogy ha csak egyet veszel, és ha tényleg egész évben akarsz menni, akkor szerintem egy vízálló bakancs. Egyéb esetben meg attól függően eldöntheted, hogy milyen igényeid vannak, és milyen környezetben, milyen hőmérsékletben, milyen csapadék viszonyok között akarsz kirándulni. Nos, remélem tudtam hasznos információkat mondani ebben a videóban, és hogyha esetleg kérdésed van, akkor nyugodtan írd meg ide hozzászólásban, és akkor megpróbálom megválaszolni, hogyha olyan kérdések merülnek fel, amikről esetleg érdemes lehet majd még ebben a témában videót készíteni, akkor majd lehet, hogy egy videóformában is meg fogom csinálni. Hogyha ez a videó hasznos volt, akkor kérek nyomj egy lájkot, hogyha mobileszközről nézted, akkor hype-olni is tudod. Ha valamiért még nem lennél feliratkozva, akkor itt az idő, tedd meg nyugodtan, hasonló videók jönnek a jövőben is, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!